Székelyudvarhelyen létezett egy olyan iroda, amely naprakész és igen hasznos információkkal segítette a fiatalokat, amíg be nem zárták. A Székelyudvarhelyi Információs és Tanácsadó Irodáról van szó, amelynek működési költségeire immár 2 éve nem különít el pénzt a helyi tanács, és ezzel megszűnésre ítélte az intézményt. Az iskolaváros fiataljai azonban a mai napig kitartanak a Színfó újraindítása mellett. Ebben az épületben működött a Székelyudvarhelyi Ifjúsági Információs Iroda, a Színfó. Az 1993-ban alakult intézményt évente több ezer fiatal kereste fel, a legtöbben pályaválasztásról és munkalehetőségekről érdeklődtek. Elmosni buta bűneinket! 2002-ben már bizonytalan volt az iroda működése, akkor 6500 székelyudvarhelyi írt alá támogatási éveket. Később a helyi tanács takarékossági okokra hivatkozva a Színfót összevonta egy másik intézménnyel, a turisták eligazodását segítő Turinfóval. A polgármesteri hivatal a döntést nem hajtotta végre, emiatt mindkét intézmény költségvetési támogatás nélkül maradt, az ifjúsági iroda pedig csaknem 1 éve bezárta kapuit. 2005. februárjában a helyi iskolákban működő diákönkormányzatok nyílt levélben kérték a tanácsosoktól a helyzet sürgős megoldását. Szerintem nagyon sokan felkeresték a Színfót, én is voltam be többször ebbe az intézménybe, hisz ez mindenféleképp nekünk volt hasznos. Vendégem a stúdióban Kiss Zoltán, a Színfó volt irodavezetője. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! 1 évvel ezelőtt saját kezűleg deszkázta be az éppen ön által kezdeményezett intézmény ajtaját. Miért kényszerült ilyen döntésre? A Székelyudvarhelyi Ifjúsági Információs Irodát, a Színfót 1993-ban a önkormányzat hozta létre, együttműködve a helyi kezdeményezőkkel, és minden évben költségvetést hagyott jóvá működtetésére. Ez a költségvetés 2004-re nullára zsugorodott, és egy olyan intézmény, amelyik arról szól, hogy a fiataloknak díjtalanul segítsen, ha nem kap támogatást, ha nem kap segítséget, akkor természetes, hogy ő sem tud tovább működni, segíteni. Mondhatjuk azt, hogy a politikai csatározások áldozata lett ez az intézmény? Nagyon sokan feltették ezt a kérdést, konkrétan így fogalmazva, hogy miért kell megszüntetni azt, ami jó, és sokat töprengtem azon, hogy mi a válasz.